Köszöntöm Önöket, Kadarkai Endre vagyok, újra itt az Élni Jó. Elsőként jöjjön dr. Bánki György, pszichoterápiával foglalkozó pszichiáter, író, publicista. Első önálló könyve, a legnagyszerűbb könyv a narcizmusról, 5 éve jelent meg, atán legtöbbször hivatkozott narcizmussal foglalkozó hazai kötet. 2020 őszéig a Színház és Filmművészeti Egyetem óraadó tanára volt, napjaink egyik legnépszerűbb pszichiátere. Szerinted van olyan, hogy egy ember jobban tudja élvezni az életet alkatilag, vegytanilag, lelkületileg, mint a másik? Hát szerintem van, persze. Tehát az alkatunk az egy velünk született dolog, tehát vannak kisbabák, meg nyilván magzatok, akik szorongóbbak, nyugtalanabbak, vagy borúsabbak. Én egy ilyen borongósabb, melankolikusabb gyerek, de főleg kamasz, meg fiatal felnőtt voltam nagy szorongásokkal. Meg... Okát tudtad? Vagy utólag tudod? Most így szerintem így nagyjából tudogatom. És el is mondod? Aha. Hát egy ilyen szűrt változatban. Szóval, hogy talán annyit lehet mondani, hogy nekem az apukám világa, vagy az a családrész, az egy ilyen, hát komorabb, sötétebb színekkel megfestett világ valami, titokzatos, nem tudjuk, hogy ki volt, mi történt a szereplőkkel. Már hogy az apukád? Hát igen, tehát én semmit nem tudok se róla igazán, se az ő múltjáról, se a családrész, se semmit. De ez hogy alakulhatott így? Hát, hogy valami titkok, homályok, komorságok voltak. Ami később derült ki számodra? Hát nem derült ki. Csak a titoknak a léte. Igen, igen. Ugye a másik családrészem, az anyai, az meg egy derűs, ilyen életigenlő, transzparens, tudjuk, hogy honnan jöttek, mit tudom én, nagyapám családja, az Franciaországból valami ilyen középnemesi család, Napóleon elől menekült, francia nevei, Feri Antalnak hívták, ez egy francia név, meg hát sok minden származék ugye van a családban, hogy bennem is, és ott meg minden, úgy, minden el volt mesélve, sztorik voltak, derű, életszeretet, barátok, tehát valahogy én ebből a, hogy mondjam, a koktél az, ami egyrészt ilyen komor, egyrészt ilyen nagyon életigenlő, és mint a Moldován, a Ferenc, jól összerázva, de ugye ott mondjuk egynemű anyagot ráznak össze a ferencvárosi koktélban, ez két különböző anyag összerázva, és hát azért végül is 50 körül apukámról azért csak írtam egy könyvet. Ugye egy könyvem van, tehát ezt így vissza lehet keresni. Ez a legnagyszerűbb könyv a narcizmusról. Igen, igen, igen. Szóval én ezt úgy nagyon akartam. Mert hogy ő egy erősen narcisztikus személyiség. Hát én ezt most mondtam, kiejtettem a számon. Hát szóval valami olyasmi volt vele, amit így egyszer nem lehetett érteni. Szerintem ő sem értette, és nagyon akartam érteni, hogy ezek mik, mi ez az egész. És megértette? Hát ez olyan, mint az a vicc, hogy amikor ugye mindenféle szerep, hogy Kón elmegy a Grünhöz, és a Grün azt mondja, hogy nem értem. És akkor a Kón mondja, hogy kérdezd meg, hát elmagyarázom. Hát elmagyarázni én is tudom, de nem értem. Úgyhogy én elmagyaráztam, de nem értem. Uh-huh. Viszont nagyon sok, tehát hogy egy ilyen meló, az, hogy az embernek vannak, most bárkinek kicsit most tőlem elrugaszkodunk, hogy valami ilyen nagyon mély, nehéz, vagy nem olyan nehéz, tehát valami indítatásból végső soron sok izzadság meg meló ára lehet csinálni valami konstruktívat, meg életcélt, meg jó produktumokat. De addig, amíg te, nem tudom, minek nevezzük, a megváltást nem hoztad el, tehát, hogy nem néztél ezeknek a mélyére, te nem érezted jól magad a bőrödben? Pláne ahhoz képest, amennyire jól érzed akkor, vagy azután, amikor rájöttél valamilyen megoldásra, és megdolgoztad ezeket a sebeket, szorongásokat, komplexusokat, kérdéseket. Hát figyelj, ez nem egy lezárt folyamat, ugye ez olyan, hogy elkezded valahol, és végső soron, amikor az életciklusodat befejezed, akkor se vagy kész. Azon nevetünk, van egy mesterünk valakivel, aki már az is majdnem 10 éve volt, vagy 74 évesen elment egy kollégámhoz, és mondta, hogy hát most már az apjával lassan kész van, most elkezdi az anyját feldolgozni. Tehát, hogy
Tehát hát ez egy folyamat, vannak benne olyan szakaszok az életemben, amikor úgy lendületet vett valami. Például, amikor először mentem terápiába, egy nagyon depresszív, nyomasztó lelki állapotban, és akkor nagyot mentem előre, azt hiszem. Akkor te magad jöttél rá, hogy neked el kell menni terápiába, vagy már olyan szinten volt ez elviselhetetlen, mondjuk a környezetednek, és ilyen is van, hogy már jelezték, hogy nem vagy jó. Hát kikérem magamnak környezetemet, és persze nem. Nekem volt nehéz, hát nyilván nehéz azt látni, ha valaki nincs jól. Ha nagyon sommásan akarom mondani, akkor az volt az indítatásom, ami félrevitt, és sokáig nehéz lelkiállapotban tartott, hogy nekem jónak kell lenni. Tehát ez volt a... Kinek a szemébe? Ugye ezt én nem tudtam, és ezt most sem sütném rá. Tehát az a lényeg, hogy az a megoldás, ha jó gyerek vagyok, meg jól tanulok, meg átlátom a felnőttek dolgait, és ugye ezeket mindig nagyon óvatosan kell gondolni, mert ha egy az egybe egy sémát ráteszek valamire, az nem lesz igaz, de azért ha kilúgozom, akkor azt mondom, hogy azért kellett jónak lennem, hogy ezzel ne keltsek feszültséget, hogy az apám esetleg az anyámat bántsa. Tehát valahogy az én, ez most egy gondolat, ugye hát ez nem egy könnyű, nem könnyű lefordítani üzeneteket, de hogy anyám, hál' Istennek, elég hamar elvált apámtól, tehát az ott úgy lezárul, de azt hiszem, hogy az eredetiben valami ilyesmi van, ez úgy mindig visszaköszön az életemben, hogy úgy kell jónak lennem, hogy ezzel valakinek az életét megkönnyítsem, vagy ne nehezítsem. Bántás alatt verbális bántást. Én most nem akarok sztorizni, csak azt mondom, ilyen indítatást. És aztán ez az út, mondjuk én egy ilyen katolikus fiú gimnáziumban, kollégiumban voltam 4 évig, az ugye az még talán rátett a katolicizmus még egy lapáttal arra a valamire, hogy jónak kell lenni, és hogy ezt úgy lehet elérni, hogy nem csak a magatartásodban vagy jó, hanem még a gondolati, meg érzelmi síkon is kontrollálod magadat, ami én azt hiszem, hogy ez nem egy jó dolog kamaszoknak. Tehát, ez ilyen elfolytásokkal teli? Hát inkább elfolytást szül, és ugye ez fokozta az én, meg gondolom más belső nehézségeit, hogy végülis én nem tudom, hogy milyen vagyok, csak azt tudom, hogy milyennek kéne lennem, és akik ma már ilyen képpontos tévéket néznek, azok nem értik ezt a metaforát, de hogy ilyen szellemképes voltam. A katócsugaras tévéken még volt az, hogy néha megjelent a figura, és mellette ugye még egy figura, és ugye ezt éreztem folyton, nem voltam rossz fej, vagy szóval semmi dráma, de hogy azt éreztem, hogy így nem, de hogy nem volt ez komfortos. Tehát volt valaki, amilyen megvalósítottam, ilyennek kell lenni, de ott kullogott valaki, aki talán igazából voltam. És ez a kettő, ez egy ilyen feszültségben tartott engem, és ezt a feszültséget elkezdtem aztán így csökkenteni, hogy a két dolog így amennyire lehet egybe puttyanjon, hogy ez a jellegzetes pszichológiai szakszót használjam, a puttyanást. Puttyanás. Mindig tanulunk. Puttyanni kell. Hogyha megtörtént a puttyanás a te esetedben, tudsz mondani, csak hogy adjunk valamifajta táplálékot, reményt a nézőknek, hallgatóknak. Adjunk. Onnantól fogva, mennyiben lett más minőségű a te életed, vagy a te horizontod, vagy a te szemléleted? Ezt hogy kell elképzelni? Helyére kerülnek a dolgok magaddal kapcsolatban, és onnantól fogva biztosabbnak érzed magad a világban és a helyed? Hát igen, eleve, hogy lett helyem. Ugye nekem az volt a szitu, hogy én az orvosira 18 évesen bekerültem, és mindegy miért, hát mit tudom én, de hát rájöttem, hogy az nekem nem jó. Tehát apukán most sugalmazása volt inkább. Nem sugalmazott, meg akkor már nem voltunk kapcsolatban se. Viszont ott egyáltalán nem találtam a helyemet, tehát éreztem, hogy nekem az emberhez való viszonyom az nem fog jól leképeződni azon keresztül, hogy mondjuk így meghallgatom a tüdejét, vagy szóval ilyesmik. De ott nagyon nagy szerencsém volt, hát ez ugye 3 év, ilyen küzdelmes, nehéz, mert az nem könnyű
vizsgázni, nem tudom, tudják-e a nézők. És akkor beleszaladtam valahogy a pszichiátriába, ami iszonyú izgalmas. Egyszer csak úgy, és eljártam ugye valakihez, Csizmadia Marian, imádom, most is barátok vagyunk, puszilom is, és eljártam hozzá, és basszus, egyszer csak úgy értelmet nyert az, hogy én ott vagyok, és hogy az jó, hogy én ott vagyok, mert ezt a valamit, hogy úgy tudok majd, hogy mondjam, értelmes életet élni, hogy másoknak azt adom, amit most a Marian nekem ad, azt a figyelmet, azt a... Nekem nagyon cuki családom van, de mondjuk az, hogy nagyon végig hallgattak volna. Ez nem volt jellemző. Hát ez nem volt olyan. Tehát nagy szeretet volt, és úgy a gyerek az úgy aranyos ott van. Éreztél is ebből fakadóan olyat, hogy úgy olyan fölösleges érzést, hogy valakinek úgy mondanám, vagy úgy hát magamba folytom a mondani valam? Én azért vagyok, azt szoktam mondani, azért vagyok ilyen frappáns, hogy én egy pillanat tört rész alatt tudok valamit mondani, mert nagyon gyorsan kellett elhelyeznem az üzeneteimet. Tehát hogy sok idő nem volt rá. Úgyhogy ha olvastál posztot tőlem, szóval gyorsan tudok mondani valamit. És a Marianna meg elhívták ügyeletben, vagy volt egy telefonja, vagy valami, visszajött, és emlékezett rá, hogy én mit mondtam. Hát ez engem annyira lenyűgözött, hogy azt mondtam ezt ponton, hogy figyelj, ezt én csinálni akarom, legalább annyit, hogy emlékezzek rá, hogy az űrge mit mondott 5 perccel azelőtt, mert azt nekem meg kellett tanulni. Ez jár azzal is, hogy nem tudom én, az ember az élet későbbi szakaszában észreveszi magán, hogy azért figyelemre van nagyon berendezve, tehát figyelem központú az élete, szeretné, hogy figyeljék? Gondolod? Hát én úgy logikusként azt mondom, hogy ez azért jár. Gondolod, azzal. Hogy ez jön ebből? Hát ezen el fogok gondolkozni. Milyen jó ide járni az ember, nem, óriási élvényekhez jut. Figyelj, nem utálom a figyelmet, lehet, hogy ez így észre lehet venni, igen, tehát, de ezzel bánni kell valahogy. Hogy kell bánni egy ilyen? Észreveszi magát az ember, és akkor mit csinál? Hát szerintem, amire vágyunk, azt nem tilos élvezni. Még annak kárán is, hogy esetleg ez mások komfortérzetét például bánthatja? Nálam az veszély, hogy amilyen odaadóan, elkötelezetten, remélem, jól tudok kapcsolódni, amikor másról van szó, valóban az egy nagy betegségem volt, és talán még van belőle, hogy társaságban viszont meg tudok bokrosodni egy kicsit. Szóval nekem azt vagy? Kell. Hát eléggé. Tehát úgy lehet hallani igen, a hangomat, meg a nevetésemet, szóval szokták tudni, hogy merre kell menni, mert a Gyuri ott van. Tehát. És az van, akinek nehéz. Tehát, hogy azért van olyan, amikor ez lehet elnyomó, vagy lehet sok valakinek. Tehát, hogy ez nekem... Erre figyelnem kell rendszeresen. Nekem az egyik kedvenc Bánki György idézetem, az az, ezt a könyvbe írod, hogy a jó ember nézetem szerint az, aki a legtöbb esetben meg tud birkózni a kísértéssel, hogy mások kárára tartsa fenn az önbecsülését. Ez egy nagyon fontos mondat szerintem, ugyanis az ember hiú, becsvágyó, sikerorientált, mondjuk társaságban. És szerintem mindannyian voltunk már úgy, és most párkapcsolatról ne beszélünk, és egyéb kapcsolódási módokról, hogy az ember a saját maga önbecsülését mások kárára próbálja megácsolni. Ez egy saját tapasztalat, amit itt írtál, vagy hosszas kutatómunka eredményeként tetted ilyen általánossá? Figyelj, valószínűleg nem mondtam semmi újat, vagy zseniálisat. Tényleg vannak jól sikerült mondatok, meg, tehát, hogy ugye mivel a könyv az az önbecsülésről szól, nyilván érdemes volt szót ejteni arról is, hogy az hogy lehet jó. De állandóan össze vagyunk kapcsolva, és mindig történik, ugye, hogyha egy nagyobb csoportban vagyunk, akkor meg aztán egészen biztos, hogy én mondok valamit, és abban a 50 emberben lesz valaki, akinek az sérelmes, 47-en tök jól értik, veszik az adást, de lesz valaki, akinek rálépek a tyúk szemére. Tehát ez a kárára azért ez egy ilyen optimalizált dolog, hogy ne legyünk egymás önbecsülésének a kárára a sajátunkkal, de nem is lehet elkerülni. Tehát talán, ha folytattam volna, mondjuk írok még egy mondatot, akkor azt mondtam volna, hogy megúszhatatlanul. Azt írott, hogy nagyon nehéz jól csinálni. Na,
Na, akkor nem is vagyok olyan hülye. Jó, oké. Okay. Ugyanakkor, anélkül, hogy ilyen Paulo Coelho-i mélységekbe vagy magasságokba mennék bele, tőlem teljesen szokatlan módon, de én azt szoktam mondani, és ez bármilyen triviálisan és közhelyesen is hangzik, hogy az ember ne tegyen olyat a másikkal, amit ha végig gondol, ő maga se szeretné, ha ennek áldozata lenne. És ez egy nagyon egyszerű szabály, de amikor az ember ezt megpróbálja alkalmazni, akkor rájön, hogy a 700-at neki, nekem ez például rettenetesen rosszul esne. Noha én elkövetőként, idézőjelbetéve, hihetetlen módon, nagyvonalúan bánok ezzel a lépéssel mondván, hogy minden jogalapom van, vagy megvan mindezt megtenni. Tehát egy ilyen egyszerű szabállyal is szerintem nagyon könnyen útját tudjuk állni a kunkorodó egónknak. Egyébként ezt nem Paulo mondta, hanem másik kereszt nevű Jézus nevű mondta ezt, hogy ugye, hegyi beszédben. Tehát, hogy valahogy igen, hát ezt eltrafálni nehéz. Ez azért jó, mert ez egy viszonyítási pont, és azért van viszonyítási pont, mert eltérünk tőle sajnos. Tehát, hogy valami nagyon okosat mondják, azért egyszer aki mondta, hogy hát, Gyuri, a 10 parancsolatot, meg az összes többi dolgot azért írták le, mert azt mind megcsinálják. Tehát, hogy muszáj leírni, hogy ezt ne csináld. Tehát, hogy nem azért írják, mert így szeretnek írogatni az emberek. De belevágtam a szavadba, ott tartunk, hogy összeputtyant, azt hiszem ezt a kifejezést említetted, a két személyiség. Onnantól fogva, és arra lennék elsősorban kíváncsi, hogy te miképp és hogyan jöttél rá arra, ezt követően, tehát ez már az összeputtyant, Báthy Györgyről beszélünk, hogy élni igenis baromi jó dolog. Hogy ez egy jó kaland, ez egy izgalmas történet. Ebben jó benne lenni. Nagyon cseles, mert igazából mindig is tudtam. Szóval figyelj, látom úgy, hogy lehetne valamihez kötni, de hát az ember ezt tudja, meg tudom, nekem ez a nagyon fontos nekem, hogy meséljek a nagyszüleimről, mert egyszerűen olyan világuk volt, annyira zseniális világuk volt, hogy nagyon egyszerű volt egy módon, nagypapám grafikus volt, otthon ült, maszatos atlétában, fát metszett, exlibriszeket csinált, dudorászott, zenét hallgatott, nótát is, tehát délben, tudom, déli krónika, nóta, és nagyon meg háztartásbeli volt, tehát ők otthon voltak, és jó kedvük volt, szerették az életet. Mamától, hogy nagypapa a kori viszonyok között tök sok pénzt keresett, ezt ők megették, megitták. Hétköznap egy-két vendég volt, hétvégén sok. Ezek a variációk voltak. És röhögtek, meséltek, sztoriztak. Pedig megkínálta őket azért az élet. Háború, 50-es igen. Évek, tehát ők akár nézhették volna úgy is az életet, hogy őket azért, nem azt mondom, hogy meghurcolták, de hogy volt bajuk gazdagon. Figyelj, úgy meséltek el a... Jó, most nyilván ez megint olyan, hogy ugye ők amerikai hadifogságba kerültek, tehát őket nem az érte, ami a magyarság egy részét érte, tehát nem ilyen tragédiákon mentek keresztül, tehát megint vigyáznom kell, hogy nehogy sértő legyek, amikor vicces dolgot mesélek, de hogy a nagypap meg a nagymama egymás mellé ültek, és úgy beszéltek a hadifogságról, mint valami olyan oltári buliról, hogy party time, tehát hogy a Kirchbergi pokol, ahol nem minden nap jutott amerikai csokoládé, de ezt úgy mondták el olyan stand-upban, hogy betoltam a röhögéstől. Ezt szerinted miért csináltak? Egész egyszerűen így voltak összerakva, ez egy hihetetlen eszmény és szerencsés személyiségképlet, vagy koktél, vagy egész egyszerűen így védekezik az egészséges psziché. Én azt hiszem, hogy én ezt nem tudtam meg, hogy ők hogy gondolkoznak ezekről, mert ők nem reflektáltak, hanem sztoriztak. Tehát nekem az felnőtt korra maradt, hogy tulajdonképpen az életről lehet gondolkozni, nem csak élni. Ők úgy élték az életet, és valóban ami hiányzott talán ott, az a reflexió. Hogy mi miért van, vagy hogy függenek össze, vagy mi volt ott nehéz. Nekem ez volt nehéz befogadni, hogy arról lehessen gondolkozni, az az élethez hozzátartozik. De ami ajándékot kaptam ezen keresztül, az, hogy egy ilyen teljesen valószínűtlen ilyen, mint a Faludi György, vagy mint sok, tehát hogy ők ott voltak valahol, és hogy a legjobbat tudták elhozni belőle, pedig hát azért igazából éheztek, igazából a nagyanyám hasában ott volt a nagynéném, és a kóna alatt az anyám, és lőtték a tehervagont az oroszok, és el kellett jutni nagypapámhoz.
Tehát, hogy ez biztos, hogy nem volt könnyű. De mégis érdekes. Van, aki ebbe belerecsen egy életen át. És évtizedek múlva is megrezzen egyáltalán csak a gomb megnyomására, ami egy szó nyomán alakul ki benne. Ő pedig végigneveti, vagy ők végignevetik az életüket ennek az említésekor. Ez nagyon fura és érdekes dolog. Figyelj, valószínűleg ott helyben azért biztos nem ilyen volt ez. Szóval én már azt kaptam, és egy picit fel is adta nekem a leckét, mert ugye azt hozta, hogy mintha ilyennek kéne rögtön lennem. Tehát ők már azért évtizedek távolából megszűrve nem adtak át nehéz részeket, és közben meg hát valószínűleg megélték. Tehát, hogy talán ez egy gyereknek úgy nehéz, hogy azt hiszi, tehát ha nem kap arról információt, hogy mi a nehéz a dolgokban, akkor azt hiszi, hogyha ő borongós vagy szorong, hogy akkor vele van a baj, mert úgy mindennek lehet örülni. Tehát nekem ettől lett egy kontraszt, vagy ebben a családi részben az volt nekem a nehéz, hogy nem lehetett kapcsolódni olyasmihez, ami azért biztos ott volt. És akkor ugye magadról kezdesz gondolkozni, hát most ugye a gyerek így nem gondolkozik, de úgy ül át beléd, hogy beled biztos vaj van, hogy nem látod a általános iskolai élményeidet ilyen ragyogó fényben. És közben azt meg kell tanulni, hogy hát hogy ezzel nincs baj, tehát hogy ezt tanulni. Ugye aztán megtudhatjuk, hogy például az önismeret, vagy az önfejlesztés egy jó receptje lehet a boldogabb életnek. Ugyanakkor te például Széchenyit is említed az egyik interjúban, mondván, hogy a szerelem mekkora megváltó erővel bírhat egy ember életében. Ő egy ilyen linkóci világfi volt, egy ilyen kópé, vagy egy ilyen csibész. És amikor találkozott a szerelmével, akkor tám még neki is bizonyítandó, egy gyökeresen másfajta életet, életvitelt, Széchenyi Istvánt produkált. Azt mondod, hogy lehet, hogy nincs is lánchíd, ha nem találkozik ezzel a nővel. Te ennyire hiszel abban, hogy egy másik emberrel való nagy és elementális találkozás képes ennyire kitéríteni egy emberi életet? Hát egyrészt igen, másrészt nyilván ez egy olyan narratíva, ami egy Széchenyi kutató szemhében nem biztos, hogy megállja a helyét. Az biztos, hogy a kis fiatal gróf elől a cselédlányokat eldugták, tehát ha tudták, hogy jön, akkor ott, hogy mondjam, szem nem maradt szárazon, tehát csak az idős cselédeket engedték színre lépni, mert veszélyes volt. Ma már ő nem biztos, hogy szabadlábon lenne. Akkor. Hát amúgy az a MeToo-ban erős volt, igen, tehát hogy azért azt mondhatjuk. És mégis ő a legnagyobb magyar, ugye, hogy ez egy mekkora paradoxon, vagy milyen izgalmas az ő útja, akár ilyen szempontból is, hogy hogyan lett ebből a kallódásból egy olyan integrált valaki, aki aztán a végén újra szétesik, de olyan integrált valaki, aki ennyi mindennek az élére áll, az nagyon-nagyon izgalmas, persze nagyon nagyívű, meg elrajzolt, meg nem is értek annyira hozzá, hogy mélyenben gondolkodjak róla, de megkapó. Értelemkereső lények vagyunk azért. És amikor a nagyon szana szétmegyünk lelkileg, és akkor is az értelmet keressük, csak lehet, hogy rossz módszerekkel. Tehát amikor valaki össze-vissza elkap mindenféle lányt, vagy fiút, akkor is keresi az értelmet, vagy legalább az örömöt, hogy valami egyben tartsa, vagy valamit kielégítsen magában, csak ez ugye lehet kudarcos, mert kapkodó, mert valójában inkább lejjebb viszi, mert szociálisan ellehetetleníteni fogja, stb. De hogy ez az értelemkeresés, ez amit egy ilyen mágneses erőtér, egyikünknek sincs elmagyarázva, hogy nekünk mi lesz az, és a másik embernek nem az lesz, ami nekem, és én sem fogom biztosan tudni soha, hogy mi az értelmes élet, hanem az, mondom, valamilyen mágnes, nekem egy ilyen mágneses erőtér, amiben nagyjából azt érzékelem, és ez egy élménymód, ezt nem lehet kiszerelni, és mint egy ilyen csipet betenni másba, hogy én most úgy érzem, hogy én egy értelmes életet élek ezen és ezen keresztül. Önök mi az ismérve? Ha. Endre. Csillapodj, Endre. Tényleg.
mi az ismérve. Pont azt próbálom mondani, de jó a kérdés egyébként, csak igen, szóval itt tenni dolgoztatsz, és neked van igazad, hogy nem tudom, hanem csak azt tudom mondani, hogy nincsen végső ismérve. Tehát ha tudnánk, akkor azt valószínűleg tanítanák. Tehát az, hogy értelmes élet, ennek valószínűleg nincs ismérve, hanem ennek közelítései vannak. Ezzel akkor is foglalkozunk, amikor nem foglalkozunk vele. És ez egy élménymód, ami azért labilis, tehát amikor megvan, akkor is azért, ha nagyon szorítom, olyan, mint a régi szappanok, hogy pukk, akkor kicsúszhat. Melós. Az a lényeg, hogy összeputtyanjon a két ember. Puttyanjanak az emberek. Maradjunk ebben. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm. Bánki György után egy szintén nem ismeretlen ember története következik. Czakó Zsófia kétkötetes szerző. Korábban 6 nap terhesség adatott meg neki, mielőtt elvetélt. A magzatnak a méhében nem indult el a szívhangja. Mindezt második könyvében megrázó részletességgel írta meg. Időközben egy kisfiú édesanyja lett, akit férjével Gerlóci Márton íróval nevelnek. Te mindig is szerettél élni, vagy egy meghatározott élményhez köthető, hogy így gondolod, hogy jó élni? Egyébként most sem gondolom mindig, tehát hogy én nagyon könnyen szét tudok esni, de abból tudok aztán újraépítkezni. De nyissunk ennél boldogabban. Nem, nekem van egy nagyon erős élményem, hogy én mióta tudok úgy könnyedebben és boldogabban élni, meg hogy mióta vagyok egy kicsit kíváncsibb, meg bátrabb. Ez egy elég idétlen történet. Ez szerintem nagyon fontos, mert arról szól, hogy én hogyan kedveltem meg magam, mert hogy van egy ilyen nagyon erős vonal az életemben, hogy sokáig sanyargattam inkább magam, tehát ha csináltam valamit, és annak nem jó vége lett, vagy hoztam egy döntést, akkor általában úgy láttam, hogy ez egy rossz döntés volt, vagy nem szeretem a munkámat, vagy nem szeretek felkelni, és a többi. És aztán volt egy fordulópont, ami egy nagyon furcsa életszakaszban talált meg, és nem tudom, hogy ott mi történt, de ott elkezdtem szimpatizálni magammal. Mi történt? Mit csináltál? Szerintem leginkább elkezdtem átvenni az irányítást, és nem hagytam magam sodródni. Nekem nagyon sokáig csak olyan presztízs munkahelyeim voltak, ahol én nagyon jól kerestem, meg nagyon irigyelt pozícióim voltak, mit tudom én, céges utazásokkal, és ebben hamar kiégtem. Milánóban dolgoztam egy showroomban. A showroom micsoda? A showroom az egyébként olyan, mint egy nagy kereskedelmi piac, tehát igen, egy nagy kereskedő, csak ruhákkal. Én egy ruha showroomban dolgoztam, ahol nagyon sok márkát értékesítettek a divathetek alatt, az egyes értékesítők, mint én is, a kiskereskedőknek. És ezt valamiért ilyen nagyon... Hát egyrészt ez egy borzasztó jól fizetett munka, másrészt egy presztízs munka a lányok között. Ez miért volt fontos neked? Nem volt fontos, csak nagyon könnyen megszereztem a munkát. Egyébként lehet, hogy fontos volt abból a szempontból, hogy jó volt hazadicsekedni, hogy fú, ne aggódjatok, én jól vagyok. De kinek kellett dicsekedni? Anyukádnak például? Talán a családnak, igen. Nem is azért dicsekedni, hanem hogy ne aggódjatok, tudod. Mert ugye azért az feltűnő, hogy az első könyv feltétlen a megfelelési kényszerről szól, de a második könyvedben is azért vannak olyan utalások, hogy anyukád hogy járt volna el, és a hozzávaló megfelelés az mennyire más felé vihetett volna el. Tehát azért neked egy meghatározó szempont az életedben a megfelelési kényszer. Abszolút, felé? Abszolút. Felé... tradícióknak, otthoni hagyományoknak, amiket észre se vesz az ember. Szerintem ezzel rengeteget küzd nagyon sok ember, úgyhogy nem is veszi észre. Milyen voltál te ahhoz képest, amilyen most vagy? Görcsösebb? Igen, görcsösebb. Kevésbé szabad? Igen. És most is, tehát abszolút bele tudok esni egy-egy napra, egy hétre, és akkor észreveszem, hogy jaj, már megint. Mondasz nekem egy olyan példát, amire ma már vagy kacagva, vagy szégyenkezve gondolsz vissza, hogy te jó Isten, Zsófi, hát mi kellett ez nekem csak azért, hogy jó pontot szerezzek, vagy megérdemeljem édesanyám bólintását? Nem is ilyen példát, mert hogy ezek olyan apró dolgok, hanem visszatérnek a történetemhez, ha lehet, mert ez tényleg nekem fontos, hogy
akkor én elfogadtam egy olyan munkát, és addig én úgy gondoltam, hogy az is egy sodródásomnak a része volt, hogy már nagyon szeretek dolgozni, hogy elkezdtem dolgozni egy kasszában, a Milánói Domnak a kasszájában. Tehát jegyeket adtam. Ahol jegyeket értékesítettem, a legkevésbé sem volt presztízs munka, egy konténerben, egy mozgatható konténerben dolgoztam. A fizetése töredékért, mármint persze, a korábbinak. Akkor a munkámnak a része volt a, nem is tudom, az apró gyűjtése a nyilvános WC-ből, a dom mellett. El tudod ezt képzelni, hogy milyen az, amikor ott érdelsz, és kiszeded az aprót, és nem értettem, hogy miért csinálom, de azt vettem észre, hogy nagyon élvezem. És volt benne valószínűleg egy olyan is, hogy nincs rajtam semmi felelősség, most a ilyen, nem tudom, milyen fontosabb munkák után, meg nagyon megszerettem a kollégáimat. Valahogy egy szabadságot jelentett nekem az, hogy most olyan munkám van, amivel senkinek nem dicsekedhetek, és nem is akarok. És hozzá tartozik egy nagyon érdekes dolog, hogy én ott a konténerben szerelmesnek képzeltem magam, illetve lehet, hogy szerelmes voltam, egy nagyon fiatal kollégámba, aki ráadásul meleg volt, vagy hát meleg, nagyon aranyos fiú volt, és én teljesen olyan tinédzser szerelmet éreztem az irányába. Hosszú hónapokig kínlódtam ezzel, én nekem párkapcsolatom volt Milánóban. Tehát akkor ez nem is teljesedett be, lévén az ő irányultsága miatt? Nem, én egy látói szerelmes alkat voltam tinikoromban, és teljesen újraéltem a tinikoromat ott a kasszában. És aztán volt egy fordulópont, amikor én szerelmet vallottam neki, képzeld el. Hány éves ott? 20? 21, én meg 29, vagy valami hasonló. Azért az már betyáros. Hát nem is a kor miatt, hanem ő tehát ő nagyon aranyos kis, tényleg egy teljesen más típusú fiú volt, mint én. Nyilván sok mindennel felruháztam. És emlékszem azokra a napokra, amikor eldöntöttem, hogy na majd most megkérdezem, hogy kávézik-e velem, és mindig, tehát hogy hosszú napokig ment az, hogy inkább megkérdeztem, hogy kér-e az almámból, mint hogy elhívjam beszélgetni. És aztán sikerült elhívnom beszélgetni, ilyen szerelmet vallottam neki, ő nagyon kedvesen visszautasított, és emlékszem, hogy sétáltam hazafelé, és hogy egy nagyon idétlen helyzet volt, tehát majdnem 30 évesen szerelmet voltam valakinek, aki visszautasított közben, én párkapcsolatban voltam egy olyan emberrel, aki engem nem érdekelt, és egy nagyon furcsa munkahelyen volt, és nem az jött, hogy fú, Zsófi, most mit csinálsz, hanem az, hogy hát ez nagyon izgalmas. És elkezdett érdekelni, hogy mit fogok csinálni holnap. Ekkor szabadultál föl. Igen, erre vezettem vissza, hogy én ott valamit eldöntöttem, hogy én megcsinálok, szerelmet vallok, akármilyen idétlen, és egyébként azóta is büszke vagyok rá, szerintem nem is volt idétlen, aranyos volt, és azóta úgy megkedveltem a társaságomat, és azóta könnyebben engedek meg magamnak érzéseket, düh, harag, boldogság, irítség akár, és azt el tudom fogadni, hogy ezeket érezhetem. A kassza alatt kezdtem el írni. És elküldted többek közt Gerlóci Mártonnak. Igen, egyedül neki küldtem el. Egyedül neki? Egyedül, igen. De most már így utólag lévén, hogy ezt elmondhatjuk, ő a férjed. Igen. Ebben volt némi női számítás is, vagy kizárólag az ő kétségkívül meglévő irodalmi tehetsége szolgáltatta az indokot? Szerintem senki nem hisz nekem, de én tartom, hogy nem volt benne női motiváció. Én tartom, hogy én bárkire... Tehát szükségem volt valakire, akiről úgy érzem, hogy megért, vagy érdekli, amit én írok. Miért gondoltad ismeretlenül, hogy Marci például megérti majd azt, olvasmányaim alapján. Nagyon sokat olvastam akkor, nem tudom, szerintem az is közös élmény lehet az olyan magyaroknak, akik külföldön élnek, és mondjuk nem családdal költöztek ki, hogy van egyfajta magányosság annak, hogy külföldön élsz. Bár hiányzik most nagyon, de hogy van egyfajta magánya, és én nem is mondom, hogy az olvasásba menekültem, de nagyon sokat olvastam. Elkezdődött egy levelezés szigorúan szakmai irányelvek mentén. Tehát a te írásaidat ő elkezdte kvázi elemezni? Ez túlzás, de visszaírta, hogy ez nagyon érdekes, sok hülye levelet kap, ezt írta. De ez nagyon jó volt. Már és, kiemelt. Igen, és tudod, akkor úgy igen. Persze, az, gondolom. De nyilván jó érzés volt. És hogy ő szívesen kapta még ilyen történeteket, és onnan ez egy nagyon aktív, a részemről rendkívül aktív levelezés. Az mit jelent? Hát én minden nap leírtam a történéseket. És el is küldted neki minden nap?
Igen. A Kasszában történtekről beszámoltál neki teljesen ismeretlenül. Igen. Nem tudom hány ezer kilométerre egymástól. Igen, igen. Ő akkor tájföldön volt. Igen. Igen, tehát hogy én mindent elmondtam magamról. Kicsit bele is szerettél, így a hát távolból? Hát persze, így már igen. Hát volt valaki, egy ismeretlen, nagyon izgalmas volt, és nagyon furcsa visszatekinteni rá, mert abszolút nem volt egyensúlyban ez a két szerep. Tehát én abszolút alárendelt voltam azzal, hogy én teljesen kitárulkoztam. Ez az ismeretlen ember pedig, hát nem is tudom, elemezte, vagy megdicsérte, vagy ez nem volt őszinte, vagy általában azt írt egyébként, hogy élvezettel olvastam, várom a következőt. És ez elég volt. Idealizáltad is, ahogy kell. Abszolút, igen. De te ezen közben párkapcsolatban éltél. Igen, egy olyan párkapcsolatban, ami tehát már nem működött, és nem tudtam valahogy lezárni ezt. Nem, tehát, hogy nagyon nehéz összepakolni, tudod, főleg külföldön a cuccaidat. Az mennyi ideig tartott? Hát 2 hónapig még onnan. De hogy az egy hosszú, mélyebb gyökerű kapcsolat volt? Igen, tehát, hogy én Milánóban éltem vele majdnem 2 évet, és előtte is. Hazajöttél kicsit Marci miatt is? Én azt gondoltam akkor, hogy ez csak egy kapaszkodó arra, hogy én haza tudjak jönni. Tehát nem számoltam azzal, hogy ebből most ilyen rendkívül jól működő kapcsolat lehet, hanem csak élvezettel vártam, hogy mi sül ki ebből. Egyébként az volt a nagyon-nagyon szórakoztató benne a magam számára, hogy én annyira határozott voltam, és annyira tudtam, hogy mit akarok, meg kit akarok, és ez akkor ő volt, hogy, és ilyet még soha nem csináltam, hogy én konkrétan, miután hazajöttem, én udvaroltam neki, és ezt is nagyon élveztem. Hát, hogy én kerestem, ő fogadta, tehát, hogy ő örült ennek, és hogy ő is azért nyilván érdeklődött irántam, de nekem volt ez a feltett szándékom, hogy ebből valamit kihozzak, és hát sikerrel jártam. Az mennyire volt magától értetődő, hogy ti, amint lehet, szeretnétek gyereket? Szerintem eléggé korán beszéltünk erről, és mind a kettőnknek az elejétől kezdve. Tehát én mindig tudtam, hogy én szeretnék gyereket, én kicsi koromban is tudtam. Én mindig vonzottam a kisbabákhoz, mert tudod, az voltam, aki 10 évesen is eljátszogatott az egyévessel, meg öltözteti, jól jön ki velük, úgyhogy ez egyértelmű volt, hogy szeretnénk. Amikor megtudtátok a hírt, hogy teherbe estél, átéltétek ennek az eufóriáját? Persze. Persze, meg is rémültünk, akkor költöztünk vidékre, Covid volt, hogy hova fogunk orvoshoz járni, stb., de hogy az alapvető érzés az volt, hogy jaj, de jó, mert hogy azért, mert úgy volt ideje, hogy én már elkezdtem félni attól, hogy nálam valami nem stimmel, hogy még nem estem addig teherbe. Úgyhogy igen, igen, nagyon örültünk, nagyon izgatottak voltunk. Ugye ti leköltöztetek egy Borsod megyei kis faluba, távol a világ zajától, és itt ért benneteket a jó hír. Meddig tartott ez a... Nagyon kevés ideig, egy hétig, mert a 8. hétben már mentünk vizsgálatra, és... Teljesen gyanútlanul, és visszagondolva egyébként, az, hogy mennyire nem voltam tudatos, pedig mindig azt hiszem magamról, hogy hó, hát én már nagyon, nagyon tudok a testemről mindent, és nem hazudok magamnak, tudod. Konkrétan olyanokra is gondoltam, hogy majd most megtudom, hogy fia vagy lány, pedig 8 hetesen ez azért nem, nem nagyon jellemző. Igen, és aztán a vizsgálaton elküldtek ultrahangra, és akkor az ultrahangon derült ki, hogy nincs szívhang, és ez például egy nagyon saját élmény, ahogy a könyvben leírtam ezt a jelenetet, tehát, hogy Marci kint várt a folyosón, és akkor már éreztem, szerintem ezt egy orvosi vizsgálaton az ember már érzi, hogyha rossz hírre van az orvosnak, nem? Tehát, hogyha sokáig van csendben, nem mond semmit, nem történik semmi azon a monitoron, akkor már tudod, hogy valami baj van. És azt hiszem, hogy az én személyes szerencsém ebben az, hogy én amint megtudtam, hogy mi történik, én nagyon-nagyon szétestem. Mit mondott pontosan a doktornő? Elég részvétlenül fogalmazott. Igen, és ez később több szakemberrel is megtörtént, mert hát ők naponta, tehát amikor azt mondják, hogy 4-ből 1 terhesség így végződik, ő azt mondta, hogy jaj, ne sírjon, hát ma már az 5. vagy valami hasonló, tehát 4-ből 1 így végződik. Ez 4 terhességből 1 vetéléssel végződik. 4 terhességből 1 vetéléssel végződik. És hát gondolj bele, hozzá
úgy álltunk sorba, hogy mondjuk csak akkor, nem tudom hány óra volt délelőtt, 10-en várakoztunk az ajtó előtt, hát akkor ő hányszor közli azt, hogy itt nincs szívhang, vagy itt valami rendellenességet látok. Pontosan mit mondott? Hogy hangzott ez a részétlen mondat? Nagyon érdekes, nem tudom, hogy az agyam zárja-e ki, de nem emlékszem, hogy pontosan. Én felidézhetem? Persze. A könyv alapján? Persze. Kaparásra felírni. Á, igen, igen, volt egy ennél még rosszabb mondat, sose felejtem, az nem könnyű magát, nem egy lány áll a magát kaparni, igen, a hátrahajló még miatt. Igen, ezt mondta kaparás, az orvos? Igen, szegény, és már akkor sajnáltam, mikor azt mondta, ezt mondtam, mert tudtam, hogy fel fogom használni. Igen. Te már akkor a rajtad átszűrődő élményeket megpróbáltad vizsgálattárgyává tenni? Tehát, hogy ez már irodalmi alapanyag is lesz? Nem voltam benne biztos, de ez szerintem az én pozitív szemléletem, hogyha bármi rossz történik, akkor abból valami hasznosat csináljak. És azt tudok, hogy kell csinálni? Hát én csak úgy tudok hasznosat csinálni, hogy leírom. És aztán majd megpróbálok belőle valamilyen értékelhető olvasmányt, tehát a saját élmény alapján egy kicsit mondjuk átírni, és valahogy úgy hasznosítani a traumatikus élményeket, hogy az esetleg egy könyv legyen. Amikor ezt közölték veled, mármint az, hogy nincs szívhang, és ez a részvétlen mondat elhangzott, kimentél, és mi történt? Hát hogy közölsz? Hogy közöltél? Hát én ott tehát azon az ágyon elkezdtem sírni. Azt gondolom, hogy emiatt én nagyon szerencsés vagyok, hogy én ott azonnal tudtam sírni. Tehát sokan mondják, hogy nem tudják elgyászolni, és nem feltétlenül kell szerintem sírni a gyászhoz, de az egy jó dolog, hogy én ott szétestem, úgyhogy én amikor kimentem a vizsgálóból, egyértelmű volt, hogy itt valami baj van, és én szerintem aznap már nem is nagyon tudtam se dolgozni, se beszélni, és ez napokig így ment. Már elláttam a munkámat, meg a napi teendőimet, de az meg a másik alapérzetem volt, hogy én rettenetesen féltem ettől a kaparástól. Milyen borzasztó szó, nem tudom, hogy férfinak is van a fizikai tünete tőle. Borzasztó az. Úgyhogy nagyon-nagyon féltem. Mit éreztél te, amikor ugye a könyvben felidézett, hogy ilyen-olyan társadalmi hátterű, korú, indítatású nők fekszenek tulajdonképpen az egyik legkiszolgáltatottabb módon, ahogy ember feküdhet, hogy miért ennyire igazságtalan az élet? Mert hogy ti nagyon szerettetek volna a gyereket, és mégse lehet. És rengeteg olyan ember, kislány, vagy sokadik gyerekét elvetetni kénytelen vagy akaró nő fekszik ott, aki rengeteg gyereket tudna szülni, és mégsem szeretne. Hogy ilyenkor az ember mivel kapaszkodik, vagy mire gondol? Hogy miért nincs az életben valami rend, ami az igazság felé mutat? Én ezt annyira máshogy éltem ott meg. Azt hiszem most is, hogy nekem szerencsém volt, hogy én egy ilyen szobába kerültem, mert annyira elterelte a figyelmemet a saját gyászomról. Hányan voltatok egy szobában? Hatan. Ezt úgy kell elképzelni, most nem a részletekbe akarok belemenni, de mindenki a saját keresetlen fájdalmával, kiszolgáltatott fizikai helyzetében kiabálnak, élik az életüket. Tehát ez egy ilyen nagyon zajos, fájdalmakkal teli valami? Nem. Ez a szoba, amiről én írtam, ez egy abortusz szoba volt, tehát itt ugye abortuszra váró lányok feküdtek, akik elvetetni voltak kénytelenek a magzatot. Itt mindenki kénytelen volt? Hát kénytelen vagy saját döntés, tudod. Számomra úgy tűnt, hogy ez a felelősségteljes döntés az alapján, amit a hátterükről megtudtam. Úgyhogy én nekem jobbára szegény sorsú cigánylányok. Igen. Voltak. Nekem nem az volt az alapélményem, hogy fú, de igazságtalan, hogy én meg itt elvetélek, hanem az, hogy Jézus Mária, hogy milyen életek vannak, és hogy én mennyire burokban élek, és hogy mennyire szerencsés vagyok még így is. És aztán rengeteg együttérzést kaptam tőlük. Tehát az, hogy az élet igazságtalan, azt az egyikük mondta ki, hogy milyen rossz, hogy ő elveteti, én pedig itt elvetélek, és ez mennyire igazságtalan, miközben ő egy olyan házban lakik, ahol nincs víz, nincs áram. Akkor se éreztél valami tűszúrást a szíved környékén? Ez nagyon szívfájdító mondat. Szerintem annyira erős volt ez a hát olyan 30 óra, hogy akkor nem is éreztem. Tényleg olyan volt, mint egy színdarab.
Nem csak ma látod már mindezt ennyire sztoikusan és kívülről? Tehát, hogy az agy egy picit megpróbálja úgy átrendezni, átkeretezni a velünk történteket, különösen, ha az egy fájdalmas emlék, hogy megpróbálja külső aspektus nyomán kívülre helyezni az életünk ilyen történéseit? Szerintem az is lett, hogy azt nekem ott rögtön beindult egy ilyen védekezési mechanizmus, hogy én ezt most úgy nézem, mint egy színdarabot, és akkor kiveszem magam belőle. És a könyvben rengeteg minden nincs benne, ami megtörtént utána, mert mindemellett, bár nem vagyok híve ennek, hogy összehasonlítgassuk, hogy ki mennyire járt rosszul, tény, hogy azt gondolom, hogy jobban jártam, mint hogyha 20 hetesen kell megszülnöm egy nem élő gyermeket, az borzasztó tragédia. De azt már nem írtam bele a könyvbe, hogy engem sajnos, tehát hogy nálam komplikáció lépett fel, és másnapra belázasodtam, és vissza kellett vinni a kórházba, egy másik kórházba mentünk már akkor, és akkor újra kikapartak. És aztán harmadszor is belázasodtam, szóval ez egy elég hosszú folyamat volt, utána kaptam egy elég kemény diagnózist, hogy miért történt valószínűleg ez az egész, lehetséges, hogy meddő vagyok, meddőségi kivizsgálásra kellett menni. Ezt is belengedték, hogy lehet, hogy meddő vagy? Hát igen. Azért az egy nagyon drasztikus hír egy ilyen után. Igen, borzasztó drasztikus, de tehát, hogy a fizikai fájdalom része, és megint azt mondom, hogy hála Istennek, annyival erősebb volt, hogy nem tudtam foglalkozni a lelkivel, tehát olyan annyira fájt a hasam, fájt minden női nemi szervem, hogy nem tudtam azzal foglalkozni, hogy én most elvesztettem egy családnak a lehetőségét, és esetleg soha többé nem is kapom vissza, hanem csak azzal tudtam foglalkozni, hogy mennyire rettenetesen fáj, és azon gondolkodtam, hogy utoljára kicsi koromban sírtam fizikai fájdalom miatt, tehát tini koromtól kezdve már csak szerelmi vagy bármilyen tragédia, de nem fizikai fájdalom miatt. De később leért mindennek a forgatónyomatéka benned? Persze. Ti Marcival volt olyan időszak, amikor úgy is láttátok a közös jövőtöket, hogy nem biztos, hogy lesz saját gyereketek? Igen, persze. Ez meddig tartott ez az időszak? Majdnem egy évig. Szerintem mind a ketten attól féltünk, hogy a másik attól fél, hogy az egyiknek nem jó. Tudod, tehát mind a ketten keresztbe aggódtuk egymást, hogy... Már hogy a másik rántja el a kormány? Tehát nem. Az biztos volt, hogy együtt maradt. Igen, az teljesen. Egyébként egy borzasztó nehéz időszak lehet ez egy minden párnak. Meddőségi kivizsgálás az összes menetével, meg az eredményekkel. Minket szerencsére valahogy összehozott, még jobban. Hanem én attól féltem, hogy ő azért aggódik, hogy én hogy vagyok. Érted? Uh-huh. És ez fordítva is. De tudtatok erről igen. Olyan érzékenyen, kitárulkozóan beszélni? Igen, nekünk elég jó viszonyunk van, eléggé meg tudunk beszélni mindent. De még így is, tehát még így is tudod, ha van egy ilyen olyan helyzet, amiről senki nem tehet, de beindíthat valamit egy potenciálisan meddő pár agyában, egy kisgyereknek, egy rokon kisgyereknek a szülinapja, ahol ott van mindenkinek a gyereke, és neked nincsen, és lehet, hogy nem is lesz, de te akartál. Ezek démonok sokszor. Igen. Uh-huh. Ugye azt én jól gondolom, a könyv meg a nyilatkozatok alapján, hogy azért neked az egy felmérhetetlen hozzáadott érték volt, hogy például megmerted mutatni magad posztalanul a férjednek, és nem volt ilyen értelemben semmilyen fajta gát és bizalmatlanság. Tehát ő egy nagyon nagy bástya volt végig. Ez nem mindenkinek adatik meg szerintem. Én nem is tudom elképzelni, hogy milyen az, amikor nem. Úgyhogy igen, én nekem az egyértelmű volt, hogy ő mellettem van, és hogy ezt elbírja. Amikor úgy éreztem, hogy ez így nem lesz jó, akkor én pszichológushoz fordultam. Meddőségi tanácsadóhoz, hogy akkor ne csak ő cipelje az egészet. Soha nem jártál korábban pszichológus. Nem, azért gondoltam, hogy kell, hogy ne a kapcsolatunkra menjen rá. Voltak erre utaló jelek? Nem, de azt sem akartam, hogy megvárjam ezeket a jeleket. Tehát szinte a műtét után, ez egy eléggé intenzív hónap volt ezzel a sok-sok visszamenetellel, belázasodással. A műtét után én kértem tanácsokat, kaptam egy nevet, és rögtön bejelentkeztem hozzá. Ez csak az én privát kíváncsiságom, hogy tudomásom szerint ti Skype-on tartottátok a kapcsolatot. Igen. Lehet teljes értékű terápiát és segítséget nyújtani Skype-on hosszú-hosszú hónapokig? Nem tudom, milyen az, amikor nem. Úgyhogy nekem csak Skype segítségem volt. És nem tudom, hogy az sem, hogy mi történt, mert néha én untam,
Untad? Igen, néha azt gondoltam, hogy ez nem, ennek nem lesz vége, és nem lesz jobb. Már hogy a saját magad mondod, hogy untad? A saját magam, igen, hogy már nem akarok újra végig menni rajta. Jó, hogy imamalomszerűen ugyanazt mondogattad, az volt az érzésed, hogy hova vezet igen, mindez. Igen, igen. Aztán mi volt a fordulópont? Azt hiszem pont az, hogy beismertem, hogy unom, és hogy már nem azt látom. Én is nagyon sokáig az alapérzetem az az volt, hogy alkalmatlan vagyok, hogy terméketlen vagyok, tudod, mint egy sivatag. Úgy láttam magam, mint egy ilyen repedezett föld, amiben nem terem növény. És akkor láttam a terhes nőket, tényleg én nagyon-nagyon-nagyon egyszerűen lecsupaszítom a képeket, akkor őket pedig egy ilyen buja dzsungelnek láttam. Uh-huh. Az is olyan szép terhes testük van. És ezt az alkalmatlanság szöveget untam meg, amit én mantráztam, és ez egyszer csak átfordult abba, hogy nem vagyok. Nem vagyok alkalmatlan. Ilyen szégyenérzet is van ilyenkor az ember? Nagyon erős szégyenérzet. Beszélni mertél-e róla, édesanyjáddal, bárkivel? Igen, bárkivel. Én mondom, hogy visszanézve, ez egy nagy-nagy szerencse, hogy én boldog-boldogtalannak elmondtam, hogy én elvetéltem, és sírtam bárki előtt. Kicsit szégyeltem magam miatt, mert láttam, hogy más ezt nagyobb méltósággal tudja viselni, de úgy néz ki, hogy nekem meg ez kell általában. Tehát most is, hogyha valami történik, akkor nekem lehet, hogy szét kell esnem. Sokatszor mondod, miért kell szétesnem? Nem tudom, de van egy ilyen pánikreakcióm, azt hiszem, amit hozok, és még nem sikerült elkapnom időben, és akkor pár órára egy kicsit bepánikolok, hogy most mi fog történni, de ezek ilyen pici dolgok, tudod, hogy nem úgy alakul egy napod. És ez rántja össze aztán az egészet. Én ebből tudok építkezni. Tehát abból, hogy én ott sírtam, mindenkinek elmondtam, mindenkivel megosztottam, kaptam együttérzést, kaptam keresetlen és kéretlen tanácsokat is, de azokat felhasználtam a szövegben. Akkor, amikor mondjuk szétestél, vagy jártál erre a terápiára, ha akkor megkérdezlek, és akkor ülünk itt, akkor nem biztos, hogy azt mondtad volna, hogy élni jó. Nem tudom, nem szeretném ahhoz kötni azt, hogy élni jó, hogy gyerekünk született. Szerintem borzasztó izgalmas volt ez az alternatíva, amit Marci mondott, hogy akkor nem tudom, hol leszünk nyugdíjasok majd Huahinben, vagy tudod. Tehát egy teljesen más életstílus. Az, bocsánat, nem fordult meg a fejetekbe, vagy akkor majd örökbefogadás. De borzasztó izgalmas volt nekem arra is gondolni, hogy erre alkalmas vagyok-e, és hogy ez hogy történik. Mi volt a kétséget tárgya? Tudom-e úgy szeretni? Én képes vagyok-e úgy? Én képes vagyok-e elfogadni, mert hogy az örökbefogadás az lehet, hogy nekem gyásszal kezdődne, és ez baj-e, hogy gyásszal kezdődik. Mi győzött meg, hogy igen? Mármint arról, hogy... Hogy képes lennél? Nem volt idő, hogy bármi meggyőzzön, mert hogy pont elkezdődött már úgy a meddőségi kivizsgálat, nem már a meddőségi kivizsgálásnak a végénél tartottunk, és pont kezdődött volna a lombik program, nekem lett volna egy kis műtétem előtte. Tehát a lombik lehetőségét az orvosok továbbra is célra vezetőnek tartották. Hát azt mondták, hogy abszolút az lesz az én utam. Hogy saját gyereketek lesz, csak lombik program útján. Igen. És már fenn voltunk egy listán, hogy menjünk az első előadásra, és megvolt a műtétem időpontja, ami egy hétfői nap volt, és nekem pénteken szólt az orvos, hogy csináljak egy tesztet a műtét előtt a biztonság kedvéért. Akkor te az esélytelenek nyugalmával készítetted ezt a tesztet? Persze. Sőt, én majdnem azt hazudtam, nem volt otthon tesztem, hogy én megcsináltam, mert nekem annyira azt mondták, hogy nem lehet, meg minek csináljam meg. Fájdalmas is lett volna elsőre, nem? Mikor azt gondolod, hogy hát minek bohóckodjunk itt? Hát nem, ilyet nem gondoltam, csak hogy nincs itthon, csak én praktikus szempontokat néztem. Két héttel előtte láttam éhemet, egy specialista azt mondta rá, hogy Jesszus Mária, úgyhogy gondoltam, hogy minek, de mindegy, megcsináltam, és akkor az pozitív lett. És akkor nagyon dühös voltam. Nagyon-nagyon dühös Amikor voltam. Amikor pozitív lett? Igen. Te kire haragudtál? Hát akkor haragudtam minden, tehát akkor nagyon... Haragudtam a sorsra, mert biztos voltam benne, hogy ő sem marad meg, hogy ő is elmegy, és hogy akkor végig kell menni az egészen, és még utána mehetek újra a lombik programra. Tehát, hogy akkor most ki fog esni nekem x hónap, amíg ezt az egészet újra lezongorázzuk, akkor megint el kell gyászolni, megint sírni fogok, megint fel kell építeni magamat. És mikorra kapok újra időpontot, mert nagyon hosszú listák vannak, nagyon nehéz.
főleg már nincs is olyan, hogy ahhoz az orvoshoz bekerülni, aki ezt szeretné, és akkor nekem ott volt a megfelelő emberem időponttal, és most mi lesz. És nagyon-nagyon féltem, hogy nem marad meg. Meddig tartott ez a kétségekkel teli időszak? Nem sokáig. Főleg, mert nálam volt vérzés is, úgyhogy veszélyeztetett terhes lettem, feküdnöm kellett 3 hónapig. Nyáron, amikor vége lett a karanténnak, akkor végigfeküdtem az egész nyarat. Akkor még úgy gondolja az ember, akár mindketten, hogy minden nap azzal telik, hogy ott a kétség a kis agyában, hogy ez így meddig folytatódik? Megmarad-e? Nem marad-e? Minden alkalommal, amikor elmész pisilni, nézed a bugyidat, hogy van-e benne vér, igen. Így telnek a hónapok. Nekem az első pár hét az így telt. Utána, ahogy telt az idő, és ahogy az orvosom egyre bizakodóbb volt, letelt a 3 hónap, letelt a 4 hónap, megtudtuk a nemét. Azt mondta, hogy most már lehet óvatosan sétálni. Tehát ahogy elkezdtem érezni, hogy ő itt van, és aztán meg átléptük azt az időszakot, amit azt mondják, hogy most már azért lehet kezelni akkor is, hogyha koraszülött. Onnantól volt megnyugvás. Szerintem az nekem szülés előtt egy hónappal volt, hogy én már nyugodtan sétáltam. A nyugodt alatt azt kell érteni, hogy már szorongásmentesen, vagy azért még mindig van az emberben egy kis félelem? Nem, akkor már nem féltem. El is hitted? Hogy ő meg, vagy hogy ő tényleg itt van. Hogy jön? Hogy család leszünk? Nem, tehát azt én csak szülés után éltem meg, hogy ő tényleg itt van. Apás szülés volt egyébként? Nem, nekem programozott császáron volt a korábbi diagnózisom miatt. Hát ő a műtő mellett ott várt, igen. Szegény, szerintem neki nagyon nehéz lehetett, nagyon izgult. Én meg úgy elégedett volt. Tehát ott már bátor voltam, ott már nagyon nem. Meg amúgy végig szerintem elég bátor voltam, tehát jó fej voltam nagyon. Mi táplálta a bátorságot? Az, hogy merjek ne bátor lenni percekre. Tehát az, hogy merjek félni közben, és merjem elmondani, hogy én félek, hogy valami lesz vele. Tehát, hogy félhetek a vizsgálat előtt, és ha a vizsgálat után minden oké, akkor utána azt is megélhetem, hogy most ez oké. És a műtétnél pedig az, hogy én nagyon bíztam mindenkiben, aki ott volt, mert nagyon úgy éreztem, hogy semmi nem lesz. Így is csak hetekkel később jött meg az az öröm, az a megnyugvás, mikor már minden fizikai fájdalmad elmúlik, mert azért a császárhelyek az eléggé fáj, nekem a szoptatás is fájt. Úgyhogy akkor is megengedtem azt magamnak, hogy panaszkodjak, és hetekkel a szülés után jött meg az az öröm, hogy ez jó. És most mennyi idős Mirko? 11 hónapos lesz. Most már 1 éves lesz. Igen, akkor. Mindjárt 1 éves. Elképesztő. És sokszor emlékeztető arra, ahogy cseperedik, amikor ránéztek, hogy volt időszak, amikor úgy gondoltad, hogy erről lehet, hogy lemaradsz? Igen. Van ilyen idő, van ilyen, hogy ránézek, és hálás vagyok, hogy itt van. Inkább olyan szokott lenni, hogy erre a másikra gondolok, aki elment. Uh-huh. És Mirkóról jut eszembe, és egyébként, ha rá gondolok, akkor pedig lelkiismert furdalással gondolok rá, hogy nem gondolok rá többet. Uh-huh. Arra emlékeztet Mirko, hogy ez nehéz volt, és hogy mi lett volna, hogyha nem. Még most is gondolkodom olyanon, hogy például Mirko, úgyhogy Mirko megvan, és hogy nagyon nehezen lett meg Mirko, úgy mondjuk már az örökbefogadásra egy második gyerekkel képesnek éreznénk magunkat. De hogy mégiscsak az ennek a műsornak a címe, hogy élni jó. Igen. Hogyha mondjuk nézi valaki ezt a műsort, és ez egy fontos mondat volt szerinted, hogy nem kötnéd ahhoz, uh-huh. hogy élni jó, uh-huh. hogy van-e gyereked, vagy nincs, uh-huh. vagy születik-e saját gyereked. És nézi mondjuk ezt valaki, akinek lehet, hogy nem lehetett gyereke. Uh-huh. Vagy ugyanazokon a vívódásokon megy keresztül, amint te vagy ti mentetek keresztül. Neki mit mondanál? Akár vigaszul vagy arra nézést, valami bátorított, hogy élni jó? Oké, bár nem tudok ilyen tréner. Nem is ezt akkor magamnak mit mondanék? Nem szeretném azt a súlyt, ezt főleg azért, mert nem szeretném azt a súlyt Mirkóra ráhelyezni, hogy az én boldogságom tőle függjön. Tehát, hogy én magamban szeretem megtalálni a boldogságot, és az nekem ez az önszeretet, hogy én várjam a holnapot, hogy mi történik velem holnap, és milyen váratlan helyzetet hoz, amire én úgy reagálok, hogy ez esetleg nagyon szórakoztatni fog engem.
és speciális kapcsolatom nem feltétlenül csak a gyerekemmel lehet, hanem a szomszéd nénivel is, vagy a szomszéd néni macskájával. Úgyhogy igen, egyéb kapcsolatokban is keresem a boldogságot azóta is. Megváltoztál szerinted? Mióta anya vagyok? Igen. Biztosan. Biztosan. Nagyon figyelek rá, hogy eleve egy ilyen önfeláldozó alkat vagyok, hogy arra jöttem rá, hogy egész nyáron nem ettem egyetlen egy őszi barackot sem, mert az összeset a gyerekemnek adtam, mert ő nagyon szereti. Úgyhogy most eldöntöttem, hogy amiből fagyasztottam neki, hogy abból én is enni fogok. Ugye említetted, hogy egy Borsodik is faluban értek. Igen. Mirkóból falusi gyerek lesz? Hát jelenleg úgy áll. Igen. Látod már őt fára mászni, őszi barackkal dobálózni, sárba és nem tudom mibe. Igen. Henteregni. Igen, kíváncsi vagyok, lesz-e tájszólása. Őt eléggé szeretik a nénik a faluban. Megcsipkedik az arcát. Jó a szövegük. Igen, szerintem ez most neki nagyon jó volt. Boldogok vagytok. Igen. Merjük kimondani. Jó, kimerem mondani, boldog vagyok. Na hát csak kimondtuk. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. Mai két vendégem életében eljött egy pont, vagy egy szakasz, amikortól elkezdtek máshogy nézni önmagukra. Lehet, hogy onnantól az életet is másképp szemlélik, és tán könnyebben mondják ki, élni jó.